Sziasztok mindenki, és üdvözöllek ezen a csatornámon. Ez a csatorna arról szól, hogy tanultam meg magyarul, és hogy milyen nyelvi tapasztalataim vannak az életem során. Én Brandon vagyok, eredetileg kanadai vagyok. Én Kanadában nőttem fel, születtem, és az első nyelvem az angol. De 2012-ben mentem Magyarországra, és ott laktam Magyarországon 2 évig, és úgy megtanultam ezt a gyönyörű szép nyelvet. És szeretnék ezen a csatornán arról beszélni, hogy tanultam meg magyarul. Több nyelvet is tanultam meg a magyar előtt, igazából franciát és németet is tanultam, mielőtt magyarul elkezdtem tanulni. Tehát azokról a nyelvekről is lesz egy kicsit szó ezen a csatornán, de pont ebben a playlistában, nem tudom, hogy kell ezt, majd hozzáfüggöm, hogy mi ez a szó magyarul, de ez a playlist arról fog szólni, hogy milyen kulturális és nyelvi élményeim vannak a magyar néppel kapcsán, és a magyar nyelvvel kapcsán. Én annyira megszerettem a magyar, hát Magyarországot, a magyar népet, a magyar nyelvet, amíg ott laktam Magyarországon. Ez már lassan 10 éve, hogy először érkeztem Magyarországra. És az úgy lett, hogy én misszionáriusként jöttem Magyarországra. Azaz az egyházomon keresztül volt lehetőségem önkénteskedni Magyarországon. És azelőtt, hogy Magyarországra érkeztem, nem tudtam, hogy merre fogok menni. Tehát az én egyházomban, ami az utolsó napok szentjeinek Jézus Krisztus egyháza, az az egyháznak a neve. Abban az egyházban misszionáriusok, akik önkénteskednek világszerte, hát ők elkészítik a papírjaikat, vagyis a dokumentjaikat, arra, ahhoz, hogy missziót szolgálhasson, és hogy önkénteskedhessen, szolgálhasson valahol a világon. És nem mi választjuk el, hova fogunk menni, hanem az úgy van, hogy mi olyan dokumentumokat készítünk, és azt mondjuk, hogy mi készek vagyunk arra, és hajlandók vagyunk arra, hogy valamerre elmenjünk, és valahova elküldjenek, hogy önkénteskedhessünk valahol a világban. De ez nekünk kicsit meglepetés, hogy hova fogunk menni, hova leszünk úgy elhívva, azt úgy hívjuk, hogy el leszünk hívva az egyháznak vezetőitől. Tehát ők döntik meg, hogy hova fog menni az ember, és a misszióm előtt közöm sem volt, hogy hova fogok elmenni. És több ötletem volt, hogy én valahogy éreztem már az életem első nem az első pillanataitól fogva, de már régóta éreztem, hogy valahova fogok menni Európába. Már nagyon hát igen, nagyon közel éreztem szívemhez Európát, és meg volt ez az érzés bennem, hogy Európában valahol leszek elhívva. De nem tudtam, hogy pontosan hova. Gondoltam, lehet, hogy mivel franciául már megtanultam,
lehet, hogy franciába, lehet majd Németországba, mert a nagyszüleim, az apukám oldalán németek. De nem tudtam, igazából nem tudtam. És életemben soha nem gondoltam Magyarországra. Igazából, hát be kell be kell vallnom, hogy be kell ismernem, hogy azt sem tudtam pontosan, hogy hol van Magyarország, és hogy milyen ország ez. De az első pillanat, amikor megtudtam, hogy Magyarországra fogok menni, az első gondolatom az volt, hogy igen, hát az valamit mond nekem a Harry Potterból, mert volt egy olyan Hungarian Horntail, ez egy olyan sárkányfajta a Harry Potter filmsorozatban, vagy könyvekben. És attól hallottam, hogy oké, a Hungarian az valami, hát valami rémet attól, vagy abból. És a második gondolatom az volt, hogy ismertem valakit, aki már szolgált missziót Magyarországon, aki már elment, és ott lakott évekig, azaz 2 évig. És én tudtam, hogy van ez az ember, van ez az ismerős nekem, és gondoltam magamnak, hogy lehet, hogy felhívom, és próbálok vele beszélgetni egy kicsit arról, hogy milyen az itteni élet, vagyis az ottani élet. És úgy kezdett, úgy elkezdett a Magyarországgal kapcsolatos kalandom. És nagyon vártam, hogy Magyarországra menjek. Már elkezdtem tanulni a magyar nyelvet, már mielőtt érkeztem volna Provóba. Tehát a Provo az egy állam az Egyesült Államokban, ahol van egy MTC, azt úgy hívjuk angolul, de ez egy olyan training központ, ahol a misszionáriusok megtanulnak, hogy megtanulják a nyelvet, ha egy idegen nyelven fognak beszélni, vagy tanítani és önkénteskedni. Tanulnak a nyelvről, illetve hát az evangéliumról, és hogy kell azt másokkal megosztani. Tehát 12 hétig, azaz 3 hónapig voltam ebben a tréning központban, Provóban. De már azelőtt kezdtem el tanulni a magyar nyelvet, vagy próbáltam egy kicsikét, próbáltam megtanulni az ABC-t, ami kicsit ment, annyira nem valami gyorsan, főleg nem egyedül, de idővel és segítséggel, ugye hát voltak tanáraim is az MTC-ben, vagyis ebben a tréningközpontban, és idővel, gyakorlással megjött. Ahogy meghallhatjátok, a nyelvezetem, a nyelvtanom, a szókincsem egy kicsit hiányzik, azaz hát annyira nincs sok lehetőségem most használni a magyar nyelvet. Próbálom használni, amennyire csak lehetséges, de azért kicsit hiányzik a gyakorlás. De az jó, hogy most Európában vagyok megint, most mesterségi képzést csinálok Berlinben, angol nyelven, de mégis Berlinben. És nagyon jó érzés újra Európában lenni, már hiányzott nagyon Európa. És várom, hogy újra elmehessek Magyarországra látogatni ezt a gyönyörű szép országot.
És ja, szerintem most ennyi, majd folytatom azért a sztorit. Kicsit arról beszélek, hogy milyen tapasztalataim voltak, milyen volt ez a folyamat, hogy milyen nem az, hogy ötleteim, de milyen tapasztalataim vannak a magyar néppel, hát az emberekkel, a kultúrával, az étellel, a nyelvvel. És szeretnék hát nyelvi tippeket is adni hát azoknak, akik szeretnének magyarul megtanulni. Lehetnek angol nyelvűek, tehát az eredetileg angol nyelvűek, vagy más nyelvűek is. De ha bármilyen kérdéseitek vannak a magyar nyelvről kapcsolatban, szeretnék segíteni ebben, ha tudok. És a magyaroknak, akik szeretnének angolul, vagy franciául, vagy hát németül, hát németem azért nem oly folyamatos, mint a magyarom és a franciám. De ha franciául vagy angolul szeretnétek megtanulni, akkor nagyon szívesen segítek ebben. Én nyelvtanárként dolgozok online, és megtalálhatjátok az én profilom egy linken, ami ezen a videón, vagy ennek a videónak a magyarázatában lesz találva. Akkor vigyázzatok magatokra, és a legközelebbre. Csá!